Szemeimet a hegyekre emelem, onnan jön az én segítségem. Az én segítségem az Úrtól van, aki teremtette az eget és a földet. Amen. Édesatyánk, hatalmas Istenünk, égnek, földnek teremtője, életünk megadója, annyiféleképpen megszólíthatunk téged, de legnagyobb örömünk az, hogy megszólíthatunk téged.
és legnagyobb örömünk az, hogy Te hatalmas Istenként, Fiadért, Jézus Krisztusért szeretettel fogadod, amikor hozzád szólunk, amikor megszólítunk, amikor elmondjuk neked életünk örömeit, csalódásait, kudarcait, amikor a hála hangján szólítunk meg, vagy éppenséggel, amikor panaszkodunk neked. Köszönjük neked, nagy, hatalmas Istenünk, hogy Te Fiadért, Jézus Krisztusért nem valahol távol, a világ túlsó végén vagy, hanem közel hozzánk. Közel hozzánk Jézus által. Közel hozzánk úgy, hogy megtalálható vagy, elérhető vagy. Úgy, Urunk, hogy ami bennünk van, azt megoszthatjuk veled, és Te figyelsz minden szavunkra, hangunkra, imádságunkra. Köszönjük ezt neked, és hálás a szívünk érte. Köszönjük neked azt, hogy nagyságodon túl Te szent és igazságos Isten is vagy. De azt köszönjük meg, hogy nem a bűneinket látod, hanem Jézus Krisztusért megigazítottaknak látsz bennünket. Nem a bűneinket nézed, hanem az Úr Jézus Krisztus keresztjét látod. És ezen keresztül látod a mi életünket is. És azt is köszönjük neked, édesatyánk, hogy Te hatalmas, szent, igazságos Isten vagy, de kegyelmes is. És olyan jó nekünk tudni azt, hogy amikor megszólítunk téged, amikor imádkozunk, hozzád kiáltunk, akkor Te, mint kegyelmes Atya, fordulsz, hajolsz le hozzánk gyermekeidhez. Nem tudunk igazán betelni ezzel, nem tudunk ezért igazán hálát adni neked, és nem tudjuk ezeket a dolgokat megköszönni. Fogad kegyelmesen ajkunk dadogását, szívünk rebegését, és fogadj el bennünket úgy, ahogy vagyunk. Köszönjük, hogy megteszed ezt. Köszönjük, hogy itt állhatunk előtted, és köszönjük, hogy újból kérhetjük azt, hogy szólj hozzánk a Te szavad által. Jó nekünk, Urunk, gyermekeknek, gyermekeidnek felismerni mindig az atyai szót, az atyai tanácsot, bátorítást, az atyai szeretetet, az atyai szó melegét, vagy éppenséggel az atyai szó intését, keménységét, figyelmeztetését. Hadd adjunk hálát mindegyikért, de hadd adjunk hálát azért, hogy szólsz, és a Te szavad hangzik, és a Te szavad, drága ígét és üzenetet most is el fog hangzani. Áldunk ezért a nagy ajándékért. És áldunk azért a lehetőségért, hogy mi, akik itt vagyunk, hallgathatunk téged, figyelhetünk rád, hiszen megnyitod erre lelked munkája által szívünket, értelmünket. Áldunk, Urunk, azért a lehetőségért, hogy odafigyelhetünk a Te szavadra, és azzal, amit a szívünkre helyezel, azzal mehetünk majd haza innen. Hálát adva, meggazdagodva. Hadd kérjük, Urunk, hogy tedd meg ezt velünk, hadd részesüljünk a Te mennyei ajándékaidban, ma délután is ezen az Isten tiszteleten, gazdagon. A Te dicsőségedre, Urunk, kérjük ezt, és a mi javunkra, egymás javára, épülésére. Köszönjük, hogy meghallgatsz, és köszönjük, hogy Fiadért, Jézus Krisztusért mi bátran megszólíthattunk téged. Azzal a hittel és reménységgel, hogy Te elfogadtad a mi imádságunk szavát. Amen.
Énekszóval készülünk az ige meghallására. Énekeljük a 455. dicséret első és harmadik verseit. A mára kijelölt Zsoltárt olvasom, ezáltal szól hozzánk Isten. A 99. Zsoltárt végigolvasom mind a 9 versével. Isten igéje, amely által szól hozzánk, a 99. Zsoltárban található meg. Hallgassuk, kövessük, figyeljünk rá, alázattal és fennállva. Az Úr uralkodik, reszkessenek a népek. Kérubokon trónol ő, remegjen a föld. Nagy az Úr a Sionon, és magasan fölötte van minden népnek. Magasztalják a te nagy és rettenetes nevedet, mert szent az. A hatalmas király szereti a jogosságot. Te határoztad meg, mi a helyén való, jogosságot és igazságot szereztél Jákobban. Magasztaljátok Istenünket, az Urat, és boruljatok le lábának zsámolja elé, mert szent ő. Mózes és Áron az ő papjaival, és Sámuel azokkal együtt, akik nevét segítségül hívják,
Segítségül hívták az Urat, és meghallgatta őket. Felhő oszlopból szólt hozzájuk, ők pedig megőrizték intelmét és rendelkezését, amelyet adott nekik. Urunk, Istenünk, Te meghallgattad őket. Kegyelmes Isten voltál hozzájuk, de bosszúálló tetteik miatt. Magasztaljátok Istenünket, az Urat, és boruljatok le szent hegyén, mert szent az Úr, a mi Istenünk. Boruljatok le szent hegyén, mert szent az Úr, a mi Istenünk. Három részből áll ez a Zsoltár. Az első rész a Zsoltárnak az Isten hatalmáról szól. A második része az az Isten szentségéről, igazságáról és igazságosságáról, és arról, hogy hogyan jelenik ez meg a világban. A Zsoltár harmadik része, a 6. verstől kezdődően, az pedig az Isten kegyelméről szól, ami a felolvasott ige alapján jól látható mindenekelőtt abban, hogy Isten szól az övéhez, és meghallgatja az övének a szavát. Erről a három dologról szeretnék ebben az igehirdetésben. Isten hatalma, második szentsége és igazsága, harmadik pedig az Isten ember iránti kegyelme. De mielőtt ezeket elkezdeném, szeretném, ha egy pillanat erejéig ennek a Zsoltárnak az első mondatára figyelnénk oda, ami úgy tűnik, hogy egyfajta bejelentés itt a 99. Zsoltár kezdetén. Ez pedig így áll előttünk, hogy az Úr uralkodik. Az Úr uralkodik, és így folytatja, reszkessenek a népek. De ez a három szó az, ami különös hangsúllyal bír, mint bejelentés, az Úr uralkodik. Én szeretem nézni a politikát, szeretem a híradót nézni. Most olvasgatom, hogy mi lesz akkor, ha Trump meg Putyin Budapestre jön. Lángol a világ, akik egyiket szeretik, azért lángolnak, akik a másikat nem szeretik, azért lángolnak. És úgy látjuk nagyon sokszor az életünket, a sorsunkat, népünk, nemzetünk, a nemzetek életét, hogy van 2-3 ember, 2-3 erő talán a háttérben, akik ezt meghatározzák. És vagy örülünk annak, hogy a mi vezetünk jó, vagy bánkódunk amiatt, hogy a mi vezetünk rossz. Vagy örülünk annak, ha talán jó irányba látjuk elmozdulni a világ nagy dolgait, vagy éppenséggel megijesz bennünket, hogy jaj, mi lesz velünk. De mindezeken túl szeretném, testvéreim, ha azt hallanánk ki ebből az igéből, ami ennek a 99. Zsoltárnak a bejelentése, ami egy egyszerű, de mégis hatalmas nagy megállapítás, amit jó nekünk megjegyezni, és jó a szívünk mélyére bezárni, amit így fogalmaz meg a Zsoltár, hogy az Úr uralkodik. Nem azok az urak, akiket uraknak gondolunk, tartunk, hanem az Úr, a nagybetűs Úr uralkodik. És tudjátok, testvérek, ez azt is jelenti, hogy nem a pénz uralkodik, pedig azt mondjuk, hogy a pénz ural mindent, meg nem az érdek uralkodik, mert hogy azt mondjuk nagyon sokszor, hogy hát az érdek irányítja ma a világot, meg ez azt is jelenti, hogy nem a politika uralkodik, mert hogy azt mondjuk, hogy hát a politikának mindenhez hatalma, ereje van, meg még nem is a nagyhatalmak uralkodnak nyugaton vagy keleten, és hadd ne soroljam tovább, hogy mennyi mindent kizárhatunk ebből. A Zsoltár azt mondja, hogy az Úr uralkodik. Az Úr uralkodik. És jó nekünk ezt tudni, testvérek, hogy az az Isten, akit mi ismerünk, akit szeretünk, akit tisztelünk, akihez tartozunk, ő uralkodik. Az ő kezében van a világ sorsa, az ő kezében van a világ menete, az ő akarata határozza meg a dolgokat, és úgy történnek a dolgok, ahogyan ő azt előre eltervezte.
Még akkor is, ha mi úgy gondoljuk, hogy valami rosszul sül el, valami rossz történik, nem úgy, hogy szeretnénk, ahogy vágynánk rá. Hihetünk abban, testvérek, hogy az Úr, a mi Úrunk, aki uralkodik, ő még a rosszat is életünk javára tudja fordítani. Az Úr uralkodik. És szeretnék ezt követően erről a 3 nagy egységéről ennek a Zsoltárnak beszélni. Az első az Isten hatalma. Az Isten hatalma. És egy kérdést jegyeztem le magam számára, játszva ezzel a gondolattal, hogy hatalmas az Isten. És pedig azt a kérdést, hogy mi a hasznom nekem a népeket megrettentő vagy megreszkettető és a földet megremegtető Istenből. Mert hogy ez a Zsoltár azt mondja, hogy az Úr uralkodik, reszkessenek a népek, kérubokon trónol, nagy az Úr, magasan fölötte van mindennek, magasztaljátok ti a nagy és rettenetes nevét. De az a kérdés, testvérek, hogy mi a hasznom nekem ebből, hogy ilyen hatalmas, ilyen nagy Isten az Isten? Van ebben valami jó? Nekem, kicsi embernek. Van belőle, ha lehet így mondani nagyon nyersen, valami hasznom? Miért jó az, hogy hatalmas a mi Istenünk? Vagy miért gondolják nagyon sokan úgy, hogy nem jó az, hogy az Isten kezében van a világ sorsa, ő uralkodik minden felett? Mert van, aki örül ennek, és van, aki nem örül ennek. Kétféle választ lehet erre mondani, nagyon egyszerűen fogalmazva ezt meg. Van, aki fél a hatalmas Istentől. A nagy, hatalmas Istentől, akiről ez a Zsoltár is beszél, aki uralkodik, akinek kezében van a világ mindenség, az élet, az én életem és a te életed, nagyon sokan ettől az Istentől félnek. Mert egy hatalmas Istent látnak maguk előtt nagyon sokan, és egy ilyen hatalmas, rettenthetetlen, világot kezében tartó Istentől gondolja nagyon sok ember, csak félni lehet. Ő szent Isten, ő gyűlöli a bűnt, igazságos, hatalmas Isten mondják nagyon sokan, ezért nem lehet más csinálni, csak reszketni előtte, csak remeghetünk előtte, csak félhetünk. Fogalmazzák nagyon sokan. Egy ilyen Isten pedig, akitől félni kell, nem kívánatos. Egy olyan Isten, akitől félni kell, nem kell senki számára. Nagyon sokan úgy gondolkodnak, én élem a kicsi életemet, csak hagyjon engem békén az Isten. Csak ne szóljon bele az életembe az Isten. Csak maradjon távol tőlem az Isten. Ne jön közel hozzám. Én megelégszek magammal, megelégszek az én kicsi életemmel, csak az az Isten, aki hatalmas, mindenható, aki előtt ugye a népek reszketnek, a világ remeg, az az Isten ne jön közel hozzám, mert az nem lesz nekem jó. Sok embert ez a félelem határoz meg. Ezzel ellentétben, testvéreim, nagyon sokan mit mondanak? Jó nekem, hogy ilyen hatalmas az Isten, mert ez az Isten, ez az én mennyi édesatyám. És ez a Zsoltár ebben szeretne megerősíteni bennünket. Nem félned kell az Istentől. Nem remegned kell az Istentől. Nem kell azért félned, mert az Isten szent, igazságos, bűntgyűlölő. Örülj annak, hogy ilyen hatalmas, mindenható, világot teremtő, életet adó Istened van. Örülj neki, hogy fiában, az Úr Jézus Krisztusban azt mondhatod, hogy ő a te mennyei édesatyád. Sok bűnös ember, ugye az előbb azt mondtam, hogy fél, remeg, mert fél az Isten igazságától, attól, hogy lesz majd elszámolás. Nagyon sokan attól félnek, hogy ha majd meghalok, oda kell álljak az Isten trónja elé, és el kell számoljak az életemmel, cselekedeteimmel, indulataimmal, azzal, ahogy éltem az életet. Inkább ne. Inkább nem kell ebből az Istenből, aki elszámoltat.
aki másként tekint az Istenre, mint mennyei édes atyára, az nagyon jól tudja azt, hogy mint szerető atya, úgy mehet ehhez az Istenhez, úgy járulhat elé, úgy keresheti őt. És mi nagyon jól tudjuk, ha csak gyermekeinkre gondolunk, hogy a gyermek mindig szeretettel és bizalommal van a szüleihez. A gyermek mindig szeretettel és bizalommal van az atyához. Egyben természetesen tisztel is, meg tart is tőle. De mégis ott van a gyermekben az a gyermeki bizalom, hogy bármit tettem, bármilyen legyen az élet, kihez menekülhetnék, ha nem a szüleimhez? Kihez mehetnék, ha nem édesatyámhoz, hanem édesanyámhoz? És valahogy így lássuk, testvéreim, hogy van egy nagy, hatalmas Isten, de ettől a nagy, hatalmas Istentől nekem nem félnem kell. Ezt a nagy, hatalmas Isten nem kikapcsolni kell az életemből. Nem tartózkodni kell tőle, nehogy már lásson, nehogy már kövessen, nehogy már észrevegyen, éljem az életemet, ahogy akarom alapon, hanem ehhez a nagy, hatalmas Istenhez, mint gyermeke, gyermeki bizalommal járulhatok. Teljesen más megvilágítás ez. Teljesen más megközelítés ez. Az egyik fél remeg, nem kell a nagy Istenből neki, a másik ember pedig gyermeki bizalommal közelít mennyei édes atyához. A zsidókhoz írt levél 4. fejezetében olvasunk arról, hogy bizalommal járuljatok a kegyelem királyi székéhez. Gyermeki bizalommal járulj mennyei atyádhoz, a kegyelem királyi székéhez. Ne félj! Nem bánt az Isten. Nem haragszik az Isten, nem akar agyon taposni az Isten. Nem a vesztedet akarja az Isten. Isten élettel akar megajándékozni. Itt teljességgel az életre való tekintettel, és odaát pedig örök élettel. Ezt a jót, ezt az áldást, ezt a reménységet csak az atya akarja megadni a gyermekének. Kikapcsolni akarom az életemből az Istent, vagy bekapcsolni akarom az életembe az Istent. Kikapcsolni azért, mert félek tőle, félek attól, hogy lesz számadás, oda kell álljak elé, és majd be kell számoljak arról, hogy hogyan éltem az életemet, vagy a gyermek bizalmával járulok Jézus Krisztusért a kegyelem királyi trónszéke elé. Nem mindegy, hogy ki vagyok, és nem mindegy, hogy félelemmel akarok menekülni tőle, vagy bizalommal közelítek ő hozzá. Mert ha Jézus Krisztus által a mi hatalmas Istenünk, a mi édesatyánk, akkor nagyon jól tudjuk ezt, de ismételjük. De tudatosítsuk újból és újból magunkba. Akkor bátran mehetünk hozzá. Akkor elébe állhatunk minden körülmény közepette. Akkor megszólíthatjuk őt minden helyzetben. Akkor nem félelemmel kell hozzá menekülni, hanem a gyermek bizalmával, gyermeki tisztelettel, gyermeki alázattal. A gyermek nem fél a szüleitől. A gyermek nem fél a szeretet Istenétől. A gyermek nem fél a szerető mennyei édesatyától. Az Isten nagysága sohasem ok a félelemre. Sokkal inkább az övé számára öröm és biztonság. Az, hogy az Isten nagy, hatalmas, az nem a félelmeinket kell nagyjá tegye bennünk, hanem azt az örömöt, a biztonság drága érzését, hogy ehhez a nagy Istenhez tartozok. Ennek a nagy Istennek vagyok a gyermeke. Ez a nagy Isten az az Isten, aki látja az életemet, aki védi az életemet, és akinek a kezébe letehetem az életemet. Világos számunkra a kettő közötti különbség? Félelemmel látom, reszketek tőle,
vagy bizalommal közelítek hozzá. A gyermek bizalmával. A gyermek Isten iránti, mennyei Atya iránti bizalmával. Nagy különbség van a kettő között. És hadd zárjam ezt a gondolatot azzal, hogy ha a mi atyánk Jézus Krisztusban, ami édesatyánk, a szó szoros értelmében, így fogunk nem sokára imádkozni, hogy mi atyánk, ki vagy a mennyekben. Tehát ha Jézus Krisztusért ez a hatalmas Isten, aki előtt reszket és remeg a föld, a népek és a nemzetek, ha ez a hatalmas Isten Jézus Krisztusért a mi atyánk, akkor ez a hatalmas Isten nem csak a világ ura, hanem az én életemnek az ura is. És azt gondolom, testvéreim, amikor ki tudjuk ezt mondani, el tudjuk ezt mondani, hogy a hatalmas Isten az én életemnek az ura is. Onnantól kezdve megszűnik a bennünk lévő folyamatos félelem, bizonytalanság érzése, reménytelenség. Mert hogy nem akárki az én életemnek az uragazdája, hanem a mennyet, földet kezében tartó Isten. Félelemmel közelítesz, vagy kérdezem így, menekülsz tőle? Vagy bizalommal keresed mennyei édesatyádat? Aztán a második nagy gondolat ebben a Zsoltárban az az, hogy a hatalmas Isten a szent, igaz és igazságos Isten is. És ebben benne van az, hogy az ő szentsége és igazsága az veszélyes, nem az ő gyermekei számára, hanem az ő szentsége és igazsága veszélyes minden bűnre nézve. Az Isten szentsége és igazságossága veszélyes minden bűnre nézve. Semmilyen bűn nem közelíthet ő hozzá. Semmilyen bűnt nem tűr ő meg a maga közelében, mert Isten, szent Isten, igazságos Isten, utálja a bűnt az Isten. De ha ez a hatalmas, szent és igazságos Isten Jézus Krisztus által az én mennyei atyám, mert hogy eddig erről beszéltünk, akkor bátran elé vihetem még a bűneimet is. Akkor bátran elmondhatom neki azt, hogy mi az, ami a szívemet nyomja. Mi az a titok, amit nem szeretném, hogy kiderülne. Talán irigy vagyok. Talán féltékeny vagyok, hallottuk délelőtt. Talán rossz gondolatok fogalmazódnak meg mindig bennem. Vagy ki tudja, bármi. De ha a szent, igazságos Isten Jézus Krisztusért az én mennyei atyám, akkor bátran elébe járulhatok még bűneimmel, gyarlóságaimmal, nyomorúságaimmal együtt is. Mert tudhatom azt, hogy ő az én hatalmas, de szent és igazságos atyám Krisztusért megbocsátja minden bűnömet. Jézus Krisztusért elfedezte minden bűnömet. Jézus Krisztusért elvette a bűneimet, és igazzá tett engem. Jézus Krisztusért olvassuk a Mikás prófita könyvében, levette rólam a bűneimet, és a tenger mélyére dobta, és onnan már nem lehet előszedni. Ő igazságos, szent Isten, utálja a bűnt, de mert mennyei atyám Krisztusért, ezért nem kell félnem, hogy bűneimet is oda teszem elé. Ezért nem kell félnem attól, hogy elrontott dolgaimat is, titkaimat is elmondom neki. Mert ő az én mennyei atyám. És ha Jézus Krisztusban atyám, akkor nem kell félnem még a büntetéstől sem. Nem kell félnem az ő igazságos ítéletétől sem.
Olyan sokan fogalmazzák meg, hogy borzongnak attól, hogy majd mi lesz velük halálok után. Pokol, a pokol tüze, azok a csúnya képek, ahogyan mi emberileg látjuk a poklot, a kárhozott állapotát. Mitől félnek sokan? Nem attól, hogy hogyan élnek az életben az Isten előtt, hanem majd a büntetéstől, az igazságos ítélettől félnek. Ezért fogalmazódik meg ebben a Zsoltárban, hogyha az Isten Jézus Krisztus által mennyei atyám, hogy nekem nem kell félnem már a büntetésétől. Nem kell már félnem az igazságos ítélettől, mert valaki elszenvedte már bűneim büntetését. Valaki már a keresztre ment az én bűneimért. Valaki már megítéltetett az én bűneimért, és nekem már nem kell félni ettől a szent és igazságos atyától, hanem a Jézus Krisztus keresztjéért jöhetek hozzá semmit nem hozva, az ő keresztjébe fogózva. De csak ezért, mert Jézus Krisztus bűneim büntetését már elszenvedte. Oda vitte az engem illető büntetést a keresztfára, és azt szenvedte el értem. És ezáltal az is történt, hogy az én mennyei édesatyám, az igazságos, szent mennyei atya engem már szentnek és megigazoltnak lát. Már Jézus Krisztus által lát engem. És nem a bűneimre mutogat rá, hanem mint kegyelmes Isten fogad magához, mint megigazított, mint megváltott ember. Mert a bűneim büntetését, a jogos ítéletet valaki már magára vette. És ez a szent és igazságos Isten azt akarja, fogalmazzuk meg bátran, hogy mi szentek legyünk, hogy szentként éljünk, hogy kerüljük a bűnt, hogy ne engedjük a bűnt az életünkbe, és ne engedjünk teret az életünkbe a bűnnek. Bűnbocsánat által, bűneink megvallása által, ugye, ez a mennyei, szent és igazságos Isten elfogad bennünket, magához ölel bennünket. Nézz vissza a bűneidre, de ne félj. Krisztusért az Isten elvette azokat, megbocsátott, megigazított, megváltott gyermekének lát és tart téged. Mindegy, hogy mi történt, mindegy, hogy mit követtél el, mindegy, hogy mi határozott meg, mindegy, hogy mibe mentél bele. Ne ezt firtasd, hanem azért légy hálás, hogy a szent és igazságos Isten nem téged ítélt meg, nem téged küldött keresztre, hanem az ő fiában neked bűnbocsánatot adott, és örök igazságot és üdvösséget. És jön a Zsoltár 3. része, a nagy, hatalmas, szent és igazságos Isten, kegyelmes Isten is. És ez a harmadik nagy dolog, amit ez a Zsoltár elmond az Istenről. Először az Isten nagyságáról tesz bizonyságot a 99. Zsoltár, majd az Isten szentségéről és igazságosságáról, és a harmadik nagy dolog, ahogyan bemutatja ez az imádság számunkra az Istent, az ő kegyelme. Félreteszi ez a hatalmas Isten hatalmát, mondhatnánk, szentségét, igazságosságát, és a 6. verstől kezdve arról olvasunk, és azt halljuk, hogy ez a nagy Isten, ez a szent, igazságos, bűngyűlölő Isten, egyszerűen fogalmazva szóba áll az emberre. Ez a nagy, szent, igazságos Isten szóba áll az emberre. Így fogalmaz Mózes és Áron az ő papjaival, és Sámuel azokkal együtt, akik ugye körülötte voltak, segítségül hívták az Urat, és meghallgatta őket. Felhő oszlopból szólt hozzájuk, ők pedig megőrizték intelmét és rendelkezését, amelyet adott nekik. Ez a nagy Isten, ez szóba áll velem. Ez a nagy Isten
meghallgat engem. Ez a Nagyisten figyel rám, ennek a Nagyistennek fontos az életem. Ez a Nagyisten szeretettel követi az életemet. Ez a Nagyisten egyengeti a lépteimet. Ez a Nagyisten letörli a könnyeimet. Ez a Nagyisten nem a bűneimre mutogat, hanem amikor elesek, akkor felállít. És azt mondja nekem kegyelemmel, szeretettel, hogy menj tovább, gyermekem, lépj tovább. Ne a bűneidet sirasd, ne a múltadat sirasd. Ne azt sirasd, hogy elestél, és megütötted, és összetörted magad, hanem gyermekem, itt állok melletted. Lépj tovább. Erről beszél ez a Zsoltár. A nagy, szent és igazságos Isten kegyelmes, meghallgat, ránk figyel, közel jön hozzánk az ő fiában, az Úr Jézus Krisztusban. Mondhatnánk így is, hogy érdemes megszólítani, érdemes szóba állni vele, érdemes megszólítani őt, érdemes hinni benne, és érdemes rábízni az életünket, a lépéseinket, összetöretettségünket és felállásunkat érdemes, mert ő mellettünk van. És azzal zárnám, ami ennek a gondolatnak a körbeírása és lezárása, ha ez a kegyelmes Isten Jézus Krisztus által atyánk, akkor nem csak meghallgat engem úgy nagy általánosságban, hanem úgy számíthatok rá, hogy mindig segítségemre lesz. Mindig segítségemre siet. Nagyisten ő, retteg tőle a föld, reszketnek előtte a nemzetek, utálja a bűnt, gyűlöli a hamisságot, de ez az Isten, mert Jézus Krisztusért az én atyám, olyan közel van hozzám, hogyha megszólítom őt, ha elébe állok, akkor mindig a segítségemre siet. Jelen van az életemben, velem van, mellettem van. Számíthatok az ő figyelmére, számíthatok az ő együttérzésére, számíthatok az ő megértésére, számíthatok mindenkor az ő irántam való szeretetére. Ezzel a kérdéssel zárom ezt az ige hirdetést. Ilyennek ismered az Istent? Ilyen Isten a te Istened? El tudod azt mondani, hogy a nagy, hatalmas világot megremegtető, a bűnre haragvó, a bűnt gyűlölő, szent, igazságos Isten a te mennyei édesatyád Jézus Krisztusért? Úgy ismered az Isten, mint akire minden nap számíthatsz, mint akit minden nap megszólíthatsz, mint aki közel van hozzád. Tudjátok, mi a csodálatos, testvérek? Hogy amikor a gyermekeink csalódnak bennünk, vagy amikor a gyermekeink megharagszanak ránk, vagy amikor a gyermekeinket megbüntetjük, vagy duzzognak, vagy összeakadunk velük, vagy hogy fogalmazzak még másként. Eltelik talán egy 10 perc, egy fél óra, egy óra, ha nagyobbak, talán egy fél nap is, vagy 2, de utána mégiscsak hozzánk jönnek. És ez milyen csodálatos, testvérek. Ha Jézus Krisztusért a nagy, hatalmas Isten az én mennyei édesatyám, akkor élhetek ezzel az ajándékkal, lehetőséggel, ezzel a kiváltsággal, hogy hozzá mehetek, és az ő közösségében élhetem az egész életemet. Amen. Édesatyánk, hallgatva a te ígédet, az ige hirdetést, elgondolkodva azon, talán az is eszünkbe juthatott, hogy mennyi torz és hamis képünk van rólad. Vagy talán
az villant fel a szívünkbe, értelmünkbe, hogy mennyire félre ismertünk téged. Vagy talán fel sem ismertük ezeket a dolgokat, hanem még mindig úgy ülünk itt a templom padjában, vagy úgy hallgatjuk a te igédet a készülők előtt ülve, hogy nem ismerünk téged igazán. Ismerünk nagy, hatalmas Istenként, aki jó, ha nincs bekapcsolódva az életünkbe, mert akkor legalább nem kell félni tőle. Ismerünk szent, igazságos Istenként, akinek félünk még a büntetésétől, az igazságos ítéletétől. De Urunk, mi szeretnénk megismerni téged valamennyi, mint mennyei édes atyánkat, fiadért, az Úr Jézus Krisztusért. És szeretnénk, Urunk, azt, ha te mennyei atyaként közel lennél hozzánk, mi pedig szeretnénk azt hinni, és abban a hitben megerősödni, hogy mindenkor számíthatunk rád. Számíthatunk segítségedre, figyelmedre, együttérzésedre, a te megértésedre és támogatásodra. Urunk, bocsáss meg, hogy sokszor ezekben a hamis Isten képekben ringatjuk magunkat, és nem akarunk téged úgy megismerni, mint ahogyan valójában kijelentetted magadat a világ számára, az ember számára, a te fiadban, az Úr Jézus Krisztusban. Adj nekünk, Urunk, ilyen helyes Isten ismeretet, hogy úgy ismerjünk téged, ahogyan ismernünk kell ahhoz, hogy az életünk a te színed előtt zajlódjék, és ahhoz, hogy az örök életben a veled való találkozást kívánjuk és óhajtsuk. Édesatyánk, köszönjük ennek a 99. Zsoltárnak drága üzeneteit, figyelmeztetését, és köszönjük, Urunk, hogy azzal az öröm hírrel, és azzal a drága ígérettel mehetünk haza, hogy akik hozzád tartozunk, akik a tieid vagyunk, akik Jézus Krisztusért tudják, hogy bűneik megbocsátottak, azok bátran kereshetünk és követhetünk téged. Bátran hozzád kiáltatunk, bátran kérhetjük a te segítségedet, támogatásodat, vagy bármit, amire életünk során, napról napra itt földi életünkben szükségünk van. Ó, Urunk, szeretnénk úgy élni itt a földön, földi gyermekeidként, hogy a te nagy nevedre dicsőség szálljon. Szeretnénk úgy élni, hogy te mennyei édesatyánként boldog legyél, ha ránk tekintesz. Szeretnénk, édesatyánk, úgy élni, hogy te a tieidben, gyermekeidben örömödet leld. Kérünk, ebben légy segítségünkre, jóban, rosszban, örömben, bánatban, nehézségben egyaránt. Kérünk téged, kísért lépteink, éltünk végéig, és ha roskadozva járunk, benned támaszt, hadd találjunk. Áldunk, Urunk, hogy ezt kérhetjük tőled, és te meghallgatsz bennünket. Nem érdemeinkért nincsenek, hanem egyedül kizárólag fiadért, megváltunkért, az Úr Jézus Krisztusért. Amen. Csendben vigyük könyörgéseinket mennyei édesatyánk színe elé.
Hálásak vagyunk, édesatyánk, hogy meghallgattad könyörgéseink szavát, áldjuk és magasztaljuk a te nevedet érte. És áldjuk fiadat, megváltunkat, az Úr Jézus Krisztust, aki így tanított minket imádkozni. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert Téd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mind örökké. Amen. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme, az Atyának szeretete, a Szentlélek közössége legyen és maradjon mindannyiunkkal. Amen. Egy gitáros énekkel válaszolunk az igére, Nagy Istenem, ha nézem a világot. Az utolsó 4. verszakát azt majd állva énekeljük. 4 verszak van, ugye? Nagy Isten,